A város idős lakosságáért alapítvány kulcsfontosságú tevékenységi köre a rászoruló idősek megsegítése már 26 éve. Szalai Ernőné, a civil szervezet elnöke a kezdetekről, valamint az általuk képviselt célokról számolt be. 1997-ben jött létre az alapítvány, akkor Barna Sándorné volt az intézmény vezető, én még aktív dolgozó voltam, a polgármesteri hivatalnál dolgoztam, mint szociális ügyintéző. Mi nagyon jó kolléganők voltunk a Barnánéval, és ő gondolta ezt így, hogy én legyek az alapítvány kuratóriumának az elnöke. Meghívást kaptak a Tamási és környéke szociális központtal kapcsolatban álló 15 település polgármesterei, szépkorú lakói és az együttműködésben álló civil szervezetek. Az intézmény vezetője beszámolt a pályázatok által finanszírozott adományosztásokról. A társult településeinken is nagyon sok olyan családon, gyermeken, idősen tudtunk segíteni, akik nehéz helyzetben élnek. Évvégére közelettével pedig szintén sikerült olyan mennyiségű élelmiszeradományt összegyűjtenünk, hogy úgy gondolom, hogy megint tudunk majd segíteni sok hozzánk fordulóhoz. Illetve annyi raktárkészletünk is maradt még, hogy a következő év, legalább egy fél évig még, akik hozzánk fordulnak, szintén tudunk segíteni. A város önkormányzata összefog a helyi egyesületekkel és alapítványokkal a hatékonyabb eredmények elérésének érdekében. A szociális alapellátás közé tartozik a családsegítés, gyermekjóléti feladatok, idős gondozás. Az igazgatónőnek és munkatársainak, az intézmény vezetésének köszönhetően számos más feladatot vállal fel az intézmény. Ezek közé tartoznak karitatív feladatok, ezek nagyon sokrétűek. Elsősorban a hátrányos helyzetű gyerekeket és időseket segítik. Nyilván nem csak Tamásiban, hanem mind a 15 településen. Ezen kívül nagyon hatékonyan pályáznak, például Erzsébet táborokat tudtak szervezni a nyári időszakban. Itt is, ide is több település gyerekei eljutottak. Ezen kívül pedig közös képzések és egyéb más közös programok vannak szinte az év minden időszakában. Az elmúlt évben az energiaárak emelése jelentősen befolyásolta az intézmények fenntartását. A város vezetősége lehetőségeihez mérten tette meg a szükséges lépéseket. Takarékosság jegyében zárták az esztendőt, bizakodva tekintenek a jövőre.